Egy asszonynak volt 12 leánya. A 12 leány olyan szájas volt, hogy anyjuknak egy szavát sem fogadta meg. Annyit nyelveltek egymással, hogy egy óráig sem volt békesség a háznál. Az anyjuk egyszer úgy elkeseredett, hogy azt találta mondani: tele van már a fülem is a lármátokkal, adja Isten, hogy változzatok mind, ahányan csak vagytok, csókává! A 12 leány egyszeribe csókává változott, és úgy kiröpült az ajtón, hogy az asszony szemét is majd kiverték. Ki a házból, felszálltak az égbe. Eltűntek mind napnyugat felé. Az anya búsulni kezdett, hogy így kifogyott a lányaiból, de már nem volt mit tenni. Éppen gyermeket várt, és mikor az ideje eljött, szült egy szép fiúgyermeket. Mikor ez a fiú nagyobb bacska lett, kérdi az anyjától: hát anyám, nekem sohasem volt testvérem? Nekem, fiam, nem volt több gyermekem rajtad kívül. De a fiúcska később hallotta a faluban, hogy volt 12 leánytestvére, és azok mind csókává változtak. No, anyám, hallottam a faluban, hogy nekem volt 12 leánytestvérem. Addig meg nem nyugszom, amíg őket fel nem találom. Anyja váltig marasztalta, de hiába. Jól feltarisznyázta hát, s útnak indította. Megy-mendegél a fiú, és egyszer meglát messze egy remeteházat. El is érkezett oda estére. Bement. Hát ott egy olyan öregasszony lakott, akinél öregebbet még életében nem látott. Köszönt neki. Adjon Isten, anyámasszony! Köszönt, fiam, hogy anyámasszonynak szólítottál, mert különben elnyeltelek volna. Mit keresel te itt, ahol emberi teremtés soha se járt? A fiú elbeszélte, hogy 12 leánytestvérét keresi, akik csókává változtak, és elrepültek. Jól van, reggel majd tudakozunk felőlük. Jó vacsorát készített a fiúnak, s lefeküdtek. Jókor reggel az öregasszony kiáll a fiúval az ajtó elé, és elővesz egy sípot. Megfújja. Hát, ahány csúszómászó állat van a világon, mind ott terem. Az öregasszony kérdezősködik a csúszómászó állatoktól, hogy nem hallottak-e hírt olyan 12 csókáról, akik örökké magukban járnak. Az egész sereg azt felelte, hogy ők soha még hírt se hallottak efféle csókákról. Akkor az öregasszony sípszavára valamennyi csúszómászó hazatakarodott. A fiú is elbúcsúzott, s útnak indult. Ment-mendegélt. Mindaddig ment, míg estére el nem ért egy másik remeteházat. Bement. Hát abban egy a másiknál még sokkal vénebb asszonyt lát. Jó estét adjon Isten kegyelmednek, anyámasszony! Köszönt, hogy anyámasszonynak szólítottál, mert különben a medvékkel szaggattalak volna szét. De mi járásod van itt, hol emberféle még soha meg nem fordult? A fiú elbeszélte, hogy mi járatban van. Jól van, fiam. Holnap reggel csak hallunk valamit a testvéreidről. A fiú lefeküdt, és egy-kettőre úgy elaludt, mintha agyonütötték volna. Másnap reggel a vénasszony kiáll vele az ajtó elé, és megfújja a sípját. Hát, ahány 4 lábú állat van a világon, mind ott termett. Tudtok-e valamit arról a 12 csókáról, akik örökké csak magukban járnak? Nem tudunk bizony semmit, nem is hallottunk soha senkitől a legkisebb hírt se felőlük, felelték a 4 lábú állatok. A vénasszony intett nekik, és egytől egyig mind elszélettek, hazatakarodtak a maguk helyére. A fiú erősen búsult. Megköszönte a szállást, s jó remény fejében tovább folytatta útját. Ment tovább s tovább, és egy nagy kőszikla tetős tetejében ismét meglát egy remeteházat. Estére el is érkezett oda. Bemegy. Hát ott a más 2-nél is vénebb asszonyt lát. Szerencsés jó estét adjon Isten kegyelmednek, anyámasszony! Köszönt, hogy anyámasszonynak szólítottál, különben a sasokkal tépettelek volna szét. Mi járásbeli vagy te ezen a helyen, ahol emberi lélek még sohasem járt rajtad kívül? A fiú itt is elbeszélte, hogy mi járásbeli volna. Ne búsulj semmit, fiam. Holnap hallunk valamit a nénjeidről. Vacsorát adott a fiúnak, s ágyat készített neki. Mihelyt megvirratt, kiálltak az ajtó elé, s ott a vénasszony fújni kezdett egy sípot.
Arra a szárnyas állatok a világ minden részéről odagyűlnek. Széjjel néz a vénasszony a töménytelen seregen, s mondja nagybosszúsan: még egy híja van a seregnek. Csak hamar jött is egy holló, de annak vérzett a szárnya. Mihelyt a sípszót meghallottam, sebesen kezdtem repülni errefelé. De utamban megláttam egy szörnyű nagy veres tornyot. Olyan magas volt, hogy felülért a felhőkön. Én abban a toronyban olyan csárogás, csevegést hallottam, hogy ahhoz foghatót még soha. A jövőmenő emberek azt beszélték, hogy abban a toronyban 12 csóka lakik néhány esztendő ideje. De azokhoz emberi teremtésféle soha fel nem mehet. Amíg én ott hallgatóztam, egy vadász rám irányozta a puskáját, és ellőtte egyik szárnyamhegyét. No hát, ez az oka annak, hogy elkéstem a társaimtól. Éppen ez kell nekünk. Immár jó szárnyasok, elmehettek. No, te sokat járt kelt, fiú. Én azt mondom neked, hogy most már nem lesz hiába való a fáradtságod. Mikor azt a veres tornyot eléred, ezt a 2 darab csontot támaszd a torony oldala mellé, s gondolj rám. A fiú hosszú utazás után rátalált a veres toronyra. A 2 csontból olyan irgalmatlan hosszú lajtorja lesz, hogy te azon bátran felhághatsz, éppen arra a helyre, ahol a 12 csóka lakik. Ahogy a fiú belépett a tágas terembe, csak egy csókát pillantott meg, de azt is leányképében. A többi 11 csóka éppen oda volt eledelt keresni, csak ez az egy maradt otthon őrzőnek. A leány először megijedt, de a fiú elmondta, hogy ő testvére a leányoknak, s most immár valahára sok sanyarú utazás után rájuk akadt szerencsésen. Egyszer csak nagy károgást hallanak messziről. Mondja a leány a fiúnak: bújj el csak egy kis időre, mert jönnek a nénéink, s ha hirtelen meg nem mondhatom, hogy ki vagy, a szemed is kiválják. A leány elrejtette a fiút a 7. szobában. Megérkezett a 11 csóka, átalbuktak a fejükön, s lett belőlük 11 leány. Azt mondja a legnagyobbik haragosan fintorogva: én idegen szagot érzek. Tapodni kezdett mérgesen, mindent hányt vetett a házban. A kisebb leány lecsendesítette nénjeit. Mikor apánk házától eljöttünk, anyánk gyermeket várt, s született egy fia. Az a fiú megnőtt nagyra, s elindult tűzön-vizen, hogy minket felkeressen, apánkhoz, anyánkhoz hazavezéreljen. Itt most reánk talált, itt van, de én elrejtettem, nehogy hirtelenjében bántsátok, amíg meg nem tudjátok, ki ő, s miért jött. Erre a leányok előhozták fiútestvérüket, s rendre ölelgették. Már csak az volt hátra, hogy induljanak a hazájukba. De előbb megfogadták, hogy ezentúl engedelmes leányai lesznek apjuknak, anyjuknak. Mikor eljött az idő, leszállottak a lajtorján mind a 13-an. És a fiútestvér elvezérelte őket az apai házhoz. Mikor beléptek az ajtón, apjuk, anyjuk nem tudott hamarjában hova lenni a nagy örömtől. A leányok ez időtől fogva jámborul, s olyan jól viselték magukat, hogy hírük ment mindenfelé. Mind a 12 becsületes jó férjet talált magának, s egy esztendő alatt mentek férjhez mind a 12. A fiútestvér is kapott jó feleséget, s avval boldogan él ma is, ha meg nem halt.